Megkeverjük egy picit. Így. Készül az ebéd az evangélikus templom udvarán. Nem szokatlan ez pünköst hétfőn, hiszen a korábbi évekhez hasonlóan most is tematikus napot szerveztek a híveknek. Ez egy olyan nyitott alkalma a gyülekezetnek, ahova szabad hívni ismerőst, barátot, olyat, aki érdeklődő, vagy esetleg magától jön el és egy picit szeretne a gyülekezettel nem csak az istentiszteleti kötött formák között ismerkedni, hanem a gyülekezet tagjaival személyesen is erre ad alkalmat. Ez a nap. A legkisebbek is jól érezték magukat, nekik különféle játékokkal készültek. Ahogy Jézus mondja, vigasztaló és pártfogó. A szórakozás mellett egy komoly témáról, a Szentlélekről hallhattak előadást az érdeklődők. A Szentlélek az, aki az Atyának és a Fiúnak a lelke, és az, aki tud a szívünkből megszólalni, hogy a harangszó elérjen, hogy ne csak a keresztvíz néhány csöpje legyen a homlokunkon, hanem a szívünket is megérintse az Isten szeretete. A nagykanizsai evangélikus pünkösdi napon körülbelül 100-an vettek részt.